Magyarország nem hagyja magát. Védjük meg a rezsicsökkentést. Ezzel a címmel tartott fórumot a Fidesz Gödöllőn február 5-én. Vécsi László fideszes országgyűlési képviselő a rezsicsökkentés állomásait elevenítette fel. Rögtön a kormányváltás után a rezsiköltségeket, az energiaköltségeket befagyasztottuk. Aztán ahogy a gazdasági helyzet lehetővé tette, és ez 2013. január 1-ével alakulhatott így, azonnal megkezdtük az effektív rezsicsökkentési lépéseket, jól emlékezünk rá, hogy a gáz, a villany és a távhőszolgáltatásnak a 10%-os csökkentésével indítottunk, majd még a 13-as év folyamán év közepétől a további 10%-os csökkentés hat olyan rezsitételre, a víz, csatorna, szolgáltatás, kéményseprés, stb., amelyek közvetlenül érintették a magyar háztartásokat, és aztán idén január 1-től újabb fázisok lépnek életbe. Február 1-ével nem sokan beszélnek róla, pedig tény, és az életünk részévé vált. A pénzügyi rezsicsökkentés első üteme is megkezdődött, az ingyenes pénzfelvétel lehetősége, ami a magyar embereknek joga, bármennyire is tiltakoznak ellene a bankok, bármennyire is tiltakoznak egyébként a külföldi szolgáltatók és a külföldi tulajdonosok a rezsicsökkentés minden egyes fázis és minden egyes lépése után. Ez nekünk jogunk. Jogunk van ahhoz, hogy Magyarországon a magyar emberek mi magunk határozzuk meg, hogy hogyan, miképpen akarunk élni. Nos tehát rengeteg olyan fázisa volt már ennek a rezsicsökkentésnek, amely fázisok nagyon komoly könnyebbséget jelentettek a magyar emberek, a magyar családok megélhetésében. Most küszöbön áll a rezsicsökkentés következő fejezete. Három ütemben ismét a gáz, a villany és a távhő szolgáltatásnak az ára fog csökkenni, és újabb támadások érik ezt a folyamatot. Vécsi László hangoztatta, külföldi tulajdonosok, bankok, energiaszolgáltatók, brüsszeli bürokraták ismét támadják a rezsicsökkentéseket. A kötelességszegési eljárástól kezdve egyéb fenyegetések érnek bennünket. Szükség van tehát arra, hogy a rezsicsökkentés folyamata ismét ugyanolyan erős és határozott megerősítést nyerjen a magyar emberek részéről, mint amilyen a tavalyi év folyamán már történt. Éppen ezért a rezsifórumokon túl azon, hogy örülünk annak, hogy folytatni tudjuk, azt is el kell mondani, hogy fenntarthatóvá szeretnénk tenni a rezsicsökkentést. Ugye ha az energiabiztonságunkat meg tudjuk teremteni, már pedig ebbe az irányba a kormány rengeteg lépést tesz mostanában, amit természetesen szintén támadnak, fenntarthatóvá tesszük a rezsicsökkentést, a magyar embereknek a rezsie nem lehet magasabb, mint az Európai Uniós átlag, ez a célkitűzés. És ezt az előttünk álló három következő lépésben el is fogjuk érni. Miért kell és ki ellen kell még megvédenünk? Hát azt is látjuk a elmúlt heteknek a történései alapján, hogy ismét összenőtt vagy összefőtt, ami összetartozik, hogy a Gyurcsány koalíció ismét összeállt. Róluk azt tudjuk, hogy az elmúlt, a kormányzások 8 éve alatt megmutatták, hogy mik a szándékaik, megmutatták, hogy mire képesek. Harag Péter, a KDNP frakcióvezetője arra hívta fel a figyelmet, hogy 2014 egy sorsdöntő év lesz. Magunkat megerősíteni kell, és tudatosítani önmagunkban azt, hogy 2014 az nem 2002. Mert egyszer már végigéltük azt, és mindnyájan megdöbbenéssel tapasztaltuk azt, amit a közvéleménykutatási adatok mutattak, hogy szombaton győztünk, hétfőn is többségben voltunk, csak éppen vasárnap nem. És mi volt ennek az oka? Az, hogy azt mondtuk, hogy győzni fogunk, talán rám nem is lesz szükség ott a szavazófülkébe, és a végén kiderült, hogy szükség lett volna. Tehát ami miatt mi itt vagyunk, annak a lényege, hogy azt az utat, amit elkezdtünk, és mindnyájan láttuk, hogy 2002-ig is jó úton jártunk 98 óta, és eredményes kormányzás volt, most is rendbe tettük ezt az országot,
Tehát jó az eredmény, és akkor előfordulhat az, hogyha elbízzuk magunkat, akkor netán vasárnap más lesz az eredmény, mint szombaton a felmérések szerint. Tehát ez is célja a mi megjelenésünknek. Hát nézzük akkor meg, hogy az az út, amit mi járunk, és amit folytatni szeretnénk, az mivel áll szembe. Ha normális lenne egy kampány, mint ahogy sajnos Magyarországon nem normális most, akkor az úgy nézne ki, hogy mutassa fel mind a két oldal a teljesítményét, és annyit mondjon, hogy mi ezt szeretnénk folytatni. Ha így lenne, akkor már eldőlt volna a választás, mert a másik oldal teljesítménye az a 8 év, amit magunk mögött hagytunk. Mi, tanulva az eddigiekből, megtesszük ezt, felmutatjuk, hogy mit tettünk, mit akarunk folytatni, de feltétlenül ki kell védenünk a másik oldal támadásait, a hazugságokat, rágalmakat és minden egyebet. Néha persze a véletlen is kezünkre játszik, és én kívánok magunknak hetenként egy-egy Simont, és akkor rendben lesz a dolog. Persze van még egy másik figura ott a másik oldalon, aki nagyon sokat tett értünk. Nem merem mondani a nevét, mert nem akarok neki propagandát csinálni, de nem biztos, hogy 10-ben meg lett volna a 2/3, ha nincs ott az a fiú a csúcson, aki egy tehetséges szónok, nagyon tud manipulálni, azt tessék elhinni, azok a lelkendező idős hölgyek ott az ő fórumain azért tudják azt bizonyítani, hogy ő hat az emberekre, de kormányozni nem tud, és egyik ötlete kioltja a másikat, hát végigéltük ezt a 8 évet. Harag Péter azt mondta, 2007-től csökkenni kezdett a nyugdíjak reálértéke. Mi azt mondtuk, hogy ebben a nagyon kritikus helyzetben, amiben a környező országok nyugdíjasai hát kárt szenvedtek, és Romániában meg máshol csökkentek a nyugdíjak, mi meg fogjuk őrizni a nyugdíjak értékét. És nem csak ezt tettük, hanem még növeltük. Egy kicsit, de növeltük. Tehát amikor polgári kormány jön, akkor mindig jobban járnak a nyugdíjasok. És ezt a nehézségek ellenére is megtettük. Mint ahogy bravúros teljesítmény volt az, hogy a versenyképességet tudtuk növelni, akkor, amikor a költségvetési hiányt csökkentettük. És az államadósságot is, ha kismértékben is. Kevés ilyen európai ország van. De a nyugdíjak esetében megtettük. Na most a nyugdíjas is része a családnak, és itt egy másik címszó jön, a családpolitika. Miért fontos az, hogy mi a családot és minden családtagot támogassunk? A minden családtagban nem csak az idősek, a nagyszülők tartoznak, hanem a mama is, aki esetleg 40 évet dolgozott, de megkapja a lehetőséget, hogy 40 év után nyugdíjba vonuljon. Beletartozik a gyerek, akit úgy támogatunk, hogy a gyermeknevelésre szánt összeget nem adóztatjuk meg, mert ahhoz az államnak nincs köze, ahhoz a bizonyos jövedelemhez, ami a gyermekneveléséhez szükséges. Tehát minden szinten támogatjuk a családot. A KDNP frakcióvezetője utalt arra is, hogy szigorodott a BTK. Harag Péter reménye szerint ennek a szigorításnak és a megerősített rendőrségnek köszönhetően javul a társadalom állapota.